Sok szeretettel köszöntünk minden kedves gazdálkodó partnerünket innen Mosonszentmiklós határából. A mögöttem található retcéről szeretnék önöknek egy picit bővebben mesélni. Ez a tábla egy olyan innovatív megoldásunkkal lett elvetve, amelyet már 2023-ban behozott Magyarországra a Lidl csapata, és egyre nagyobb teret hódít mind hazai, mind pedig európai szinten. Ez egy olyan megoldás vetőmag nemesítő oldalról, mely a recce fémbogarak elleni védekezésben kíván segítséget nyújtani. Mi ezt úgy tudjuk megtenni, hogy egy olyan vetőmagot kínálunk az önök számára, amely zsákos kiszerelésében két különböző érésidejű anyag található meg. Ebben a táblában is 7% arányban található meg az Alicia nevű anyagunk, és 93%-ban pedig a Capello nevű recceibidünk. Ennek lényege tehát az volna, hogy az Alicia 7%-ban nagyjából 7-10 nappal korábban elkezd virágozni. Ennek következménye az lesz, hogy a recce fémbogarak a receptorainak segítségével elkezdik a területet megtámadni, de értelemszerűen csak a 7%-ban virágzó Aliciát. Az ez időtájt időzített növényvédőszeres beavatkozás kártételnek a nagyságát tudja csökkenteni, illetve a 93%-ban jelenlévő Capellót pedig szinte teljes egészével meg tudja védeni. Azt gondolom, hogy minden recepttermesztő számára ez egy valós segítség lehet, főleg ebben az időszakban, amikor szinte évről évre folyamatosan hatóanyag kivonásokról és tiltásokról számol be a hazai és az európai agrárium, ezért reménykedem benne, hogy ez egy valós segítség lehet az önök számára. Fontosan fogunk önöknek tájékoztatást adni ennek a táblának a sorsáról, addig is sikeres tavaszi vetési időszakot és eredményes munkát kívánok önöknek, találkozunk legközelebb, köszönöm a figyelmet, viszontlátásra!